Sziasztok, itt várják megint Szabi, és már megmutatnám a top 10 játékot az iPod. Na, az iPod top 10 játékot, azért pont letöltöttem őket. Igaz, vannak olyat, amit már sokat játszottam. Az első hely az lenne a Clash of Clans, sajnálatosan nekem nincs meg, megnézem az App Store-ba, de az a jó benne, hogyha letűröd, és na, megmarad minden, ha újra letöltöd, ez a jó benne. Na, ott csak igaz képek vannak, de mindegy, ajánlom, hogy töltsétek le, én már sokat játszottam, csak testvérem betörülte, vagy mindig, de már nincs kedvem visszatelepíteni. Na, a második hely az lenne a Shadow Fight, csak nekem nem megy sajnálatosan, mert töltődik most, mert új update van. Hát nem rossz játék, verekedés, mágia, hackelve sem rossz. A harmadik az itt a Heroes vs. Monster, csináltam már róla egy videót, ez sem rossz játék, minden van itt. Igaz, szarul kezdődik, meg szar is, mert nagyon nehéz pénzet gyűjteni, meg új szintet mindenre. Na jó, a negyedik hely, azt hiszem, hogy a Bánstars, igen, a Bánstars, hogy emlékszem, ez a, na, én úgy számítom, hogy a másoknak is jó, most sokan játszák. A barátaim, na, ez nem rossz játék, még ilyesmi. Nekem mondjuk tetszik, én nagyon sokat játszom, hát ilyesmi, én nevezhetem. Hát, igaz, csak zenéket, mert mindenkinek megvannak jók, fánok, minden itt van, a World Tour, ugye beléphetünk mondjuk. Ez csak ahogy megnyert az első helyet, hát nekem itt már a Berlin, ilyesmi, sok pénzt lehet gyűjteni. Na jó. Az ötödik hely, az a Mini Warriors. Róla még nem csináltam videót, de én igazságosan játszom, mondjuk meghekkelve sem rossz. Bocsánat, hogy ilyen rosszul látszik. Biztos azt fogjátok írni, hogy hülye vagyok, meg ilyesmik, mert rossz a mindenem, mert ez a hülye iPad nem akarja letölteni a screencastot, még a root is kell hozzá. Na, én már sokat játszottam ezt is, van csapat, eléggé sok listát adnak először neked. Lépünk ki, itt a PFP, az csak 30. szinten, nekem 28. szinten van. Na jó. A hatodik hely az a Hungry Shark. Direkt letöltöttem a Hungry Sharkot, igaz már régóta játszom. Hát én úgy emlékszem, hogy a hatodik hely az lenne, mert mindenki azt mondja, hogy megérdemli, már barátaim is szoktak ilyen videókat csinálni, és majdnem mindenki így, ahogy én, de én mondjuk egy kicsit másképp. Hát nem rossz játék, de nagyon nehéz pénzet gyűjteni. Baszki, ez egy reklámhülye. Tabra nem tudom, minek nem megy. Én próbáltam már tölteni hackelve, a pdlife.ruler. Hát az egy eléggé jó, már mutattam róla egy videót, az ajánlom, hogy nézzétek meg, aki megnézi ezt a videót. Írjátok be minden androidos játék. iPodra sajnálatosan nem tudok ilyen jó kis mindenféle játék. Ja. Ahogy lássátok, már mutattam róla egy videót hackelve, akkor nem nyílt ki ez a hülye szar. Mert mondját úgy, hogy átállítod a napot, és megint kinyílik, és jön neked pénzet. Na jó. A hetedik hely az a így szokál. Tehát ez a Dude Dream, nem rossz kis játék, nekem tetszik, én most sokat játszom. Sok karakter van ebbe. Rátok inkább így, hogy lássátok. Sok karakter eléggé. Lássátok. Csak ezek még nekem nincsenek kinyitva. Itt van nekem Ausztrália, meg Berlin. Mindenféle csapatok. Na jó. A nyolcadik hely az lenne a ez a kis monster, elcsináltam róla egy videót.
Énnek azt mondtam, hogy ne töltsétek le, mert nagyon rossz gyerekes játék, de nem tudom minek, de mindenki úgy hiszi, hogy ez 8. helyes. Eléggé hülye zenéje van, meg minden ilyen, de amúgy belülről jó játék, de kívülről eléggé szarul néz ki, jobbra is megcsinálták volna. Most kitöltöm már befele, hát ilyesmi, na mindegy, ez így nem érdekes már. A 9. hely az itt a kanálunk, szóval lássátok, itt van, ez a sárkányképű. Hát én most fog töltődni, sajnálatosan nem tudom beindítani, de mondjuk a 10. hely az itt a Minecraft, de ez nem tudom milyen, itt a Minecraft nem rossz. Az update mondjuk eléggé jó, vannak egy csomó tojás, Enderman tojás, aki letöltötte, sajnálatosan pénzé van, de arról a pödölife.com-ról, vagy rúról, nem tudom, le lehet tölteni, nagyon is jó, ugyanígy beírtok Pocket Edition, itt például most, ahogy megcsinálták, lehet így Advanced így belépni, itt van Survival, Old, Infinity, csak a felt az kreatívra megy. Na jó. Na, ennek a videónak ennyi lenne. A következő videóm nem tudom miről lesz, majd eldöntöm. Majd fogok csinálni még a gépemről egy gameplayt, ez itt a gépem, csak most nincs beindítva, és eléggé fekete minden. Na, mondjuk, jó. Na, sziasztok!